csinált maga tegnap éjjel 11-től 12 óráig a Városligetben? Egy pillanat, látja, ez egy jó lehetőség arra, hogy bemondja ugye az Éva nevét, hogy meg is. Én Szakra Attila vagyok. Ahová most bekukkantottunk, az Bánfalvi Ági színészképző stúdiója, és bár a pódiumon most egy darab próbája folyik, és Ági éppen a színészmesterség rejtelmeibe avatja be a tanítványait, több ez, mint egy egyszerű színiiskola. Vannak koncentrációs feladatok, a színpadi mozgás, színpadi beszéd, monológokat állítunk be, verseket, tehát nagyon sokrétű a foglalkozás. Az iskola tulajdonképpen annak is ajánlott, aki nem akar színész lenni, csak egyszerűen úgy gondolja, hogy az életben jobban meg szeretné találni a saját maga helyét, kicsit több önbizalomra szeretne szert tenni, de hát a fő szempont ugye a színészet. Mindig provokált, hogy olyan szövegeket választok, ami nem én vagyok. És akkor mindig mondta, hogy akkor mindig finomítsunk, jó, akkor ez nagyon jó lesz így, akkor még egy kicsit, még dobjunk el, akkor rakjunk bele kellékeket, táncoljak. És akkor ez rendkívül oldotta a gátlásaimat, úgyhogy ez nagyon-nagyon sokat segített. Amikor ebbe az iskolába kerültem, akkor az volt a fő szándékom, hogy az önbizalmamat egy kicsit jobb szintre hozzam, ugyanis nagyon visszahúzódó voltam, és ez olyannyira jól sikerült Áginak a közreműködésével, hogy végül is most már másfél éve az ő gondozásában állok, és rengeteg fellépési lehetőséget biztosított már eddig is. Ezen kívül Ági segítségével szerepeltem már tévésorozatban, illetve már nagyjátékfilmben is. Ági azonban nem csak a fiatalok előtt nyitja meg a színészethez vezető kaput, iskolájával bizonyítja, hogy soha nincs késő semmihez. Én 35 éves vagyok, 23 éves koromban már anyuka voltam, és az elmúlt 10 év alatt még 2 kislányom is született. Úgyhogy ez nekem egy óriási csoda volt, hogy van egy olyan iskola, ahova én még bekerülhetek. Pont azért kerültem ide az Ágihoz, mert úgy volt hirdetve a tanfolyam, hogy nincs korhatár. Ezért rögtön jelentkeztem, mert nagyon vonzódom a színházhoz, és mikor megismerkedtem Ágival, ő bíztatott, hogy ugyan elvégeztem egy szinkron színészképzőt, de ne álljak a mikrofon mögé, a színpadon is állhatok. Áginak ez a hitvallása, hogy az életben bármi lehetsz, ami akarsz, megfelelő kitartással. Nem is az a fontos, hogy színésznő leszek vagy nem, hanem hogy meg tudom-e csinálni. Tehát a suli egyben felér egy önbizalomnövelő tréninggel is. Ez pedig nem csak akkor hasznos, ha az ember a színészetet választja hivatásul, de akkor is, ha az élet más területén próbál majd szerencsét. Sokkal nyitottabb lettem, és bátrabb, tehát hogy jó a kapcsolatteremtés, csak hogy ugye a színészet, meg ez a színészi szakma egy sajátos hozzáállást igényel. És ő pedig olyan kommunikációs technikákat mutatott, amivel az ember bátran oda mehet, és elmondhatja, hogy igenis, engem így és így hívnak, és hogy szeretném ezt a szerepet, vagy nézzenek meg, és próbáljanak ki. Úgyhogy ezek nagyon-nagyon sokat segítettek. Még egy éve sincs, hogy ide járok, de komolyan mondom, teljesen más ember vagyok azóta. Komolyabb, kicserélődtem, kicsit felnőttesebben látom a dolgokat. Rengeteget tanulok, hogyha más nem, mint nő. Kihúzni magam, mozogni, szépen beszélni, összeszedni a gondolatokat. Nem csak fantasztikus tanár Ági, hanem egy igazi ember, és talán azon kevés színésznők egyike, aki nem színésznő a hétköznapi életben, hanem ugyanolyan ember, mint én vagy bármelyikünk. Áginak a személyisége az teljesen lehengerlő. Az az akaraterő, amivel ő az életét végigküzdötte, tényleg példaértékű. Hello, hello, újra itt vagyok. Vissza kellett jönnöm hozzád, és lehet, hogy maradok.